Szabad! Jó estét kívánok! Szervusz, Mikulás! Attila papa meg a Szilvi mama már nagyon várta, hogy ide is jöjjön a Mikulás. Találkoztam a Borkának a apukájával itt az utcán. Azt mondta, hogy siessek, mert nagyon várja a Mikulás. A Borka. Ja, jó voltál? Jó voltál? Na, megnézzük, hogy a Szilvi mamáik Mikulásat mit hozott neked. Mindjárt megnézzük. Meg vagy szeptember, de éves. Hát, van egy írgát. Azzal a rossz gyereket szokták megvenni. Nem kapja a Borka, csak odadom neki, hogy ezt ne szedje szét, mert ezt akkor meg kell őrizni. Jó, Borka, nem fogod szétszedni? Ezt meg kell őrizni, mert hogyha rossz vagy, akkor ebből a apa meg anya ad neked dárdát. De mivel jó is voltál, és ma sokat ebédeltél, ezért a Szilvi mama, meg Attila papa Mikulásra Összeszedte magát. hozott neked egy Csomagot. Bizonyám, akarod ezt a csomagot? Kéred, Borka? Vedd el Mikulás bácsitól, vedd el. Köszönöm. Akkor adom oda neked, hogy énekelsz nekem valamit. Hullapejtes fejétkor, tudod? Segítenek maga énekelni. Hullapejtes Fejér. hú, jöjj el, kedves télapó, minden gyerek várva rá, vidám ének hangja száll. Van zsákodban minden Te is jó. énekel. Piros alma, mogyoró, jöjj el hozzá, várunk rád, Kedves öreg télapó. Hát nem nagyon énekelt ez a kislány. Borka, Mikulás bácsinak énekelsz valamit, hogy ezt tudjam adni? Mert nagyon szép dolgok vannak ám ebbe benne. Bizonyám, ezt a Szilvi ma meg Attila papa hozta neked, meg a Szilvike, aki videóz. Na, Borka, tudsz nekem valamit énekelni egyedül? Nagy szakálú, hogy van? Mikulás. Hogy van tovább? Jó gyerek barátja. Cukrolt diót. Magyarod rejtegett a zsákja. Amerre jár reggeli, Minden ablak megteli. Megtölti a Mikulás a üresen. Jó van, majd akkor valamit nem énekelsz a Mikulásnak. Nem, majd Mikulás bácsi majd már. Legközelebb. Tessék, Borka. Ez a szív. Legalább azt mondod, hogy köszönöm, Mikulás bácsi. Mondd azt, hogy köszönöm, Mikulás. Hát ez mind a te ajánl. Megnézed, hogy mi van benne. Mikulás bácsi segít kibontani. Gyere, gyere, segítek kibontani. Ide hozzátok. Így is, ha ide anyám, mert a sok Mikulás bácsi nagyon megszívő jött. Jaj. Kibonthatom neked. Nagyon szépen. Kibontjuk, hogy mit hozott neked ez a Mikulás bácsi. És csak ide. Nézd meg csak, hogy mi van ezzel. Tudod? Azt a virgácsot elvettük. Ide rakjuk. Na, mi van? Várjál, édes, kívülök a szépen. Jaj, mi van abban? Jó. Ó. Mi az? Gyűrű. Bizony, gyűrű. Ahol fúr fel az ujjacskázsa a gyűrűt. Vagy kicsit nagy, még majd. Hát majd bele. Várjál, nézd csak ide. Jó, oda nézd. Ez így nagyon Ez
ez a bor, és mi van még itt a borkának? Oda nézve, igazi nyakra. Kibontsa a Mikulás? Néztek ide? Mikulás bácsi kibontja neked, azt tudja. Várjál. Ez egy nagyon aranyos Mikulás bácsi, ugye? Ne féljél tőle. Szereti a borkát, bizony. Ilyen nyakrát. Komoly. Várjál, Borka, ha széttudja neked a Mikulás, hogy ilyen tekerés, adja. Úristen, beszéltem. Tiszta apád. Várjál, nézd. Nézd, gyönyörű van, Istenem! Van még egy gyönyörű. Van még egy gyűrű benne, vigyázz, Ezek azok és olyan. vannak benne kis gyöngyöcskék is. Már lehet, mit szól, ez van. Kis gyöngyök is vannak benne. Húha! Érjük meg egy szép lepke. Kis ritikű. Örülsz neki? Jön az édesség. Na, gyere, rakjuk vissza. Tudod, a Mikulás is szereti a rendet, akárcsak édes, akárcsak. Rakjuk vissza. Mikulás, ide vissza. Nagyon poénos a Mikulás bácsi. Másik kezet ramsza meggyűrűs. Rakjuk vissza, ide. Nem is veszik a bejárat. Megnézed, hogy van ebben benne? De hogy szaladt hozzá, Megnézd. a Mikulás bácsi, csak úgy szaladt hozzá. Jó, a Mikulás bácsi már nagyon öreg is, nagyon messziről, és itt várnak ki a szarvasok. Aztán megyek tovább, mert még nagyon sok gyereknek ajándékot tudnak. Segítek neked, ki van majd. Mikulás bácsi, ki van. Ide kiadhetem? Borka, ez mind a tiéd ide. Van benne mandarin. Ó, mennyi minden van itt, oda néz csoki. Nézd meg, drágám, nézd meg. Nézd meg. Barátkozzál a dolgokkal. Örülsz a Mikulásnak? Legalább egy puszit kapj a Mikulások szakállára. Jaj, köszönöm. Istenem, de drága gyerek. Na, hát mindjárt kibontjuk a kindert a óta. Ó, itt minden gyönyörű a nyaklánc, gyönyörű. Hát a kinder az fontos. Az a legelső a kinder. Na, meg is eheted a kindert. Jó, mi van benne? Már tudjuk, hogy ezt így szét lehet. Apa segítsen? Apa nem, de megváltozik. Mert akkor majd szólunk neki.